Sziasztok! Sziasztok! A mai videóban újraépítettük ezt a házat, ezt a Lego City-s házat. Így nézett ki eredetileg, és igen, most így néz ki. Még, hogy nézzük meg, az a 6291-es készlet volt, és ilyen többszintes, modern, családi házat lehet kiépíteni belőle, kis terasszal, meg minden, ezt kocsival. Szerintem be is mutattuk. Igen, már. És Olivier a következőképpen gondolta újra ezt a modern családi házat. Így néz ki, hát is adom neki a szót, hogy... Meséljem el? Hát igen, hogy itt az alsó szint hogyan készült. Jó. Én nehezen meg tudtam valahogy oldani, hogy kiférjenek az ablakok. Igen, ez egy ilyen modern ház, hogy ilyen sok ablakos modern ház, vagy... Igen. Itt egy napelem található. Ja, napelem is van rajta, hát ez tényleg nagyon modern. Ezt az egészet itt Olivier tervezte, annyi, hogy a belső szintet, ezt a, vagy belső teret... Ide létrát akartam tenni, hogy ide föntről le lehessen jönni. Igen. De sajnos létra nem volt a készletben. Igen, most azt játszok, hogy csak ezekből az elemekből kell valamit kihozni. Ennek a tetejét először a nagy legós dobozból akartam képíteni, de utána láttam, hogy meg lehet másra is oldani. Igen. Na, szóval itt van egy ilyen amerikai konyhás nappali. Ezt most nem mondd el, mert csinálta a berendezést. Igen, ezt az egyrészt ezt én csináltam. Ott van bent egy kanapé, egy főzőpult és ott egy asztal. Vital. Igen, ez a rás, vitarás ital, úgyhogy ilyen nagyon minimál stílusban készült ez a nappali. És akkor a tetejét Olivier készítette. Igen. Hát... Szerencsére egy óra meg tudtam ezt oldani. Így beraktam ilyen szürke elemekkel az egész tetőrészt. Igen. Itt van egy ilyen kis kerítés. Itt meg kettő tető. Igen. Amit ha leszedünk, akár ide is fel lehet tenni. Nekem ez olyan, mint egy világító toronyház. Kicsit hasonlít ja, rá. Ja, én az egyik készletből szedtem ezt az ötletet, ezt a világító tornyos épületet. Igen. Igen, valahogyan kifértek az építőelemekből, össze tudtam hozni ezt a világító tornyot. A tetőt nagyon sokáig tervezkedtem, hogy oldjam meg, de a végén sikerült megoldanom. És mi van itt ezen a szinten? Hát ez egy kicsit... olyan tévészoba. Igen, azt próbáltam rá közelíteni, ott van egy ilyen kis tévé, illetve játékszoba is lehetne, mert ez a készlethez van konzol is. Igen, fölül leszedjem, akkor beálltunk. Nyugodtan szed le, hogy gondolom. Ja. Csak egy picit nyersen, és veszek le tőle. Na, itt akkor... Na, nem tudtam bele... Ide nem tettem be semmit, mert olyan pici lett, hogy olyan pici sika volt, hogy nem fér be semmi, de... Hát ez lehet mondjuk mosdó, vagy de valami pár, hasonló, nem? De pár rajz belefért. Hát ki van akasztva pár rajz. És akkor itt van ez a kis... Ide a dizájnnak feltettem egy ilyen kis foszlopokat. Igen, fa is került rá. Igen, na akkor mutassuk már tetőt, jó? Jó, így fogom, és akkor te mutathatod, hogy mi. Tetőelemeket nem adtak hozzá, de volt kettő. Igen, mert ha megnézitek, akkor itt gyakorlatilag ez a két tetőrész volt, ami... Ez meg két ilyen kicsike. Igen, tehát ez tényleg modern családi ház volt. Igen, ez így... Ezt megoldottad egy ilyen elemből.
Igen, nem volt... Igen. És hogy mégis olyan tető formája legyen, Olivier... Igen, egy piramis formába kiraktam kockákat. Hát ez nagyon szuper. Itt van az a kémény. Most vettem észre én is, hogy te ilyen piramis formában építkeztél. Nagyon hát fura lenne, ha téglalap lenne, lenne az alakja. Igen, igen. Hát ez nagyon, nagyon érdekes volt, hogy így meg tudtad oldani. Szerintem nagyon szuper. Nekem a tető mellett ez az épület részt tetszik itt a legjobban. Ezt is Soli csinálta egyedül, és mondtam neki, hogy ez olyan, mint egy uszoda. Ha teszünk bele oda még kék elemeket, medencének, akár egy uszodát is el lehet benne képzelni, mert így meg annyira uszoda formája van, nem? Igen, és amúgy kép az első tervezésem az volt, hogy ezt így nem lesz az egész épületen ablak. Igen. De utána rájöttem, hogy az csúnyos lenne, meg nem is jön neki a nyelvből. Úgyhogy így megoldottam. A felső részén meg először nem akarta így bebetonozni. Igen. De gondoltam, hogy ezt így ide kellett valamivel kötni, mert így önmagából esne. És gondoltam, ha már ide betettem. Akkor? Én csak kérdezem Olivert, hogy ez most veszi? Fel, igen. Jó, oké, bocsánat. És gondoltam, hogy úgy már úgy szebb, ha itt az egészet így körbe rakjuk, és ez a torony ott lett már az elején eszembe jut. Ez az elején eszembe jut. És ez ilyen terasz, itt akár grillezni is lehet, még maradt egy csomó elem, bármit lehet itt csinálni, illetve van egy ilyen kis dézsa, fürdődézsa, tehát fürödni is lehet ott, ugye? Igen. És van még valami, amit el szeretnél mondani erről az építményedről? Hát, másfél építettem. Másfél órán át, igen. Igen. Hát ugye tervezni is kell, és az bonyolult folyamat. Mikor először megépítettem, akkor szétesett az Opa. Egész. Igen, igen. Jó, akkor ennyi lenne ez a videó? Igen. Rendben, akkor köszönjük, hogy megnéztétek. Ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!